Hogy érzed a Honda találkozóval? Vélemény. Hát... A szeretet ünnepén kijöttünk, csak sok itt a köcsög. Kevés a biztonsági ember, nagy a korrupció. Gyere ide, Gino! Az odácsaládból, gyere ide! Sok itt a köcsög. Azaz. Nagy az infláció. Evés, ivás. El vagyunk. Mulatozunk. Hisszük a beherovkát. Hisszük a beherovkát. Már jó a hangulatod. Kép önmagadról, Laci? Várjál, Lacikám. Elhoztad nekem az üveg Valentine's-t. Nem. És a Johnnyt. Nem. Mondj valamit Imréről, mit gondolsz róla? Inkább nem mondom. Na, milyen a kabátja? Szép, gyönyörű, tollkabát. Hogy itt bent ülsz? Mert rohadt hideg van, és most is, ahogy kinyitottam az ajtót. Tehát elküldesz a Kérdezd meg, picsába. hogy tett.